De még jó, hogy nem kértem, akarták, hogy kérjek ilyen animátort. Ja, ide? Nem lett volna hülyeség, mert nagyon szanaszét vannak. Hé, óvatosan! Hé, de nem vitatkozunk, játszunk! Hello! Hello! Buli van! Igen, ez a nagyobbnak való. Szia! Menjél nyugodtan. Kamerázzuk meg az Évának a hasát. Noel! Noel! Jövőre velünk vagy itt már. Szia! Szia! Szia Noel! Jövőre itt fog csücsörni. 1 éves lesz, hallod? Van 4 éves videó róla, nincs? Tartjuk együtt? Noelét meg a Csubiét? Belejön a Pesté. Integes Elius. Egymást dobálhatják, kosárra lehet dobálni. Vegyétek. Én szóltam. Ja, értem. Óvodai jelenet, csapó egy. Az én óvodai jelem a lapocska. Az én óvodai jelem a Perec. Enyém a dominó. Létra. Enyém a dominó. Gyere! Mi volt az óvodai jeled? Pöttyös labda. Pöttyös labda? Köszönöm. Évi! Most mehetek utána. Évi! Mi volt az óvodai jeled? Cseresznye. Kérünk szépen egy óvodai jelet. Virág. Virág. Óvodai jeled. Halacska és gomba. Zoltán, ne bújj el. Szőlő. Szőlő. Köszönjük szépen. Van még szülő erre? Igen, egy, kettő,